Sziasztok, én Markov vagyok, és ez egy új videó, amiben furcsa, vicces rendszámokat fogok mutatni. Kezdjük is. Ez az első, ez nem olyan jó, de azért ez se hétköznapi. Cobra 3. A második, ez van 9. A harmadik az 6-os 1. Mondjuk ennek nem tudom mi a története, de ez, hogy honnan jött, hitel 1. Hát ez valószínűleg hitelből lett véve a kocsi, azt akkor azért. Magic 3. Ki nem tud angolul, az angolul varázslat. Ez a legjobb. Nekem 8. Ez is jó. Pina 3. Mondjuk ezt nem akarom kommentálni. Prost 1. Prost kötőjel 1, és az egy olyan, mintha egy i betű lenne. Kukarikú 9. Egy Q, még egy Q, egy R, egy I, és még egy Q és 9. Sok esze volt annak, aki ezt az autót, vagy ezt a rendszámot csináltatta. Q betű, egy R, egy V meg egy A, és 11. Tulajdonos biztos a kurva gondol. Ja, hát ezzel a kocsival vigyázni kell, mert ez Rambo 3. Ennek a kocsinak a tulajdonosa nagy reményeket fűzött a kocsihoz. Siker 1. Ennek az autónak a tulajdonosa nem lehet nagy lelkű, mert Sóher 1. Elég drágák az ilyen 4-5 betűs rendszámok. Itt van a táblán, hogy mi mennyibe kerül. Ennyi lett volna a videó. Tetszett, iratkozz fel és lájkold. Sziasztok!